Sziasztok! Én Predator vagyok, és itt van velem Patox is. Sziasztok. És ez itt egy Champ Champ fun szerver, Az amin egyik DM-ét próbálgatjuk. igen, és az a neve a DM-nek, hogy Shooter, Shooter. Ki fogok esni a pályára. amin nem vagyok valami profi, de egyet már kiejtettem. 2-t, Annyit már én is. és mint látjátok, hogy kontrollal, vagy hát nem látjátok azt, hogy kontrollal ugrok, de azzal ugrok, és valamelyikkel lövök. És azt ne kérdezzétek meg melyikkel, mert én csak össze-vissza nyomogatom az összes gombot. Kattintasz. Ja, csak nem tudom melyikkel. Hát a kattintál! Hát melyikkel kattintál? Azzal, hogy én fölborultam, Cső gyerek, mizu van? 12.600-ot kaptam. Meghaltál? Igen, Remélem engem nézel. Tőlem még akár tanulhatsz is. A jó vicc volt. Takarodják? na nézzük egy szultánost, ez itt szépen Patox. Lőd már ki. Nem, taktika. Szép volt. Ki fog lőni? De hogy fog, nézzél már rá. De aztán, hát... Hoppá, most elkattintottam tőled. Majd Patox barátommal, hát azt kiszedték. 19,5. Azért Patox barátommal majd csinálunk egy olyan videókat is, amiben lehet bemutatjuk a szervert, meg lehet, hogy a DM-eket is bemutatjuk, meg vannak ilyen teleportálós izék is, hogy amíg szabréval vagyok, hogy Igen, gyerekek, felnőttek, aki néz, na mindegy. mindenkinek. Ja, aki él és mozog és virul és fasza, minden. Na, de nem csak erről a GTA San Andreas Sam szerverről fogunk videókat készíteni nektek, hanem Mindenféle gameplayről. nem is feltétlenül game, bármilyen videóról, mit tudom én, amilyen játékot kiküldtök, kipróbáljuk, megnézzük, Jó, én meghalok, már föl fog robbanni a kocsim. vélemény nyilvánítunk, mit tudom én. De tehát amit mondtok játékot, azt megpróbáljuk meg is csinálni. Egyet kiszedtem valahogy. Hú, szóval nem, én is kaptam egyet. Fú. Csuncsa volt. Nézd meg, Bebágoltam ide a izéba. van repaír? Nem tudom, de én... Nem, mert akkor most fel fogok robbani. 16.875-öt kaptam. 22.005. Na szóval igen, ez a shooter. Na hát akkor szerintem ebből lépjünk is ki. Ezt meguntam. Melyiket mutassuk be most a nézőknek? Nem tudom, én még egyes shooterezek. Én meg megyek egyet racéra. Klub. Az ez. Hát most éppen megy a rész. Itt egy gyerek. Kaptam 3000-et. És hogyha sokan nézitek meg a videót, de lehet, hogy kevesen, belink, vagy elküldjük majd az IP-t, leírjuk leírásba az IP-t is, a szerver IP-t. Nekünk tetszik az a szerver, itt szoktunk funolni, vagy hát Jó, le is. játszani. Meghaltál? Mint a szar. Jaj. De Jó, srácok. Akkor most jön az. Egy kis reklám. szünet. Nem. Aztán hát lehet, hogy majd lesznek, nem tudom, lehet, hogy lesz Call of Duty 2 multiplayer, sima Call of Duty 2 végigjátszás, nem tudom, lehet. Most srácok, ha mi van veletek? Az meg. Azt a kurva. Ezt nem hallottátok. Remélem sokan megnézitek igazából a videót. Na szóval srácok, legjobb reklám.
Srác, hogy hangos lesz. Jó, nem. Faszom. Na szóval, nem több normál embereket és dolgok. Jó, kaptam egy lájkot. Okay. Na szóval, srácok, ugye ugye van a csatornám, mert mi társcsatornák leszünk Predatorral, és ma bedobok egy kis reklámot. Na szóval, meg lesz az 50 feliratkozóm, akkor lesz egy kis változtatás a videókba, illetve kisorsolok kisorsolok $500,000 azon a fanszeron, és nexten kap valaki egy kis nyereményt, és ugye van egy videó, amiben mondtam, hogy gondolkodjatok azon az ötleten, amelyik úgy szól, hogy legyen ellentétesnek sorozata, és hogy gondolkozzatok a neveken. Már kaptam egy pár jót, úgyhogy na hajrá, valami olyasmit mutatok. Na szóval igen, gondolkozzatok és iratkozzatok fel, mert már csak 3 feliratkozót kell. Jó, ennyit szerettem volna. És mielőtt a videót lezárnám, nyomunk egy pizzabolyos racinget. Remélem nem löknek ki, ha kilöknek, fejben ülöm őket. Predator? Mondd, Vagy úsz? gyógyjunk hozzá. Hány kilót tett héten? 6-ot? Sima. Liba. Annyit egy napgyűrő. Akkor legyen 600. Pizzaboly az olyan menő. Valaki estereli, meg pizzabolya nyomom még. És a nézők gondolom örülnek neki, hogy én ilyen hülye vagyok, és egy pizzabollyal versenyzek. Az mindig. De hát volt egy olyan RP szerveren, most nem mondom ki a nevét, volt egy olyan RP szerveren, volt verseny. És elmentem izéval, Fágióval versenyre, és 6-nak be is értem vele. A 6-ból. Nem. Sokan voltunk, olyan 10-15-en, és 6-nak beértem Fágióval. Mert ugye Fágiót lehet buggoltatni, és ezért nekem így könnyű volt. De még egy kerékre se tud állni, hogy valami kicsit tempósítson a dolgán. Egy autós nem ér engem utol. Olyan szépen vezetek, nem? Ó, elért az autós! Azon gondolkozom. Hát, akkor szerintem, hogy... itt egy rendőr. Aki nem hal meg. Na mindegy, zárás végére szerintem én elköszönnék. Én Predator voltam. Sziasztok! Sziasztok!